És akkor fürdés, mese, alvás, ez egy ilyen nyomvájú, amiben benne vagyunk ilyenkor, és ugye visszajönnek azok a régi beidegződések, mikor mi voltunk gyerekek, tehát ugye nem csak a gyereket altatjuk el, hanem magunkat is. De hogyha vannak olyan szokásaink, amiket mindig beleteszünk a napunkba, akkor még a felpörgött időben is lehet egyfajta ilyen visszatöltődést csinálni, és ezt mint az izmok ugyanúgy, tehát ha gyakoroljuk, akkor megtanulja a szervezetünk ennek a pozitív hatásait alkalmazni. Anyasság, nőiesség, spiritualitás. Az élet nagy kérdései. Ez a Nőszintén podcast. Az eredeti. 4 nő, őszinte, mély és néha könnyed beszélgetések. És akiket hallhattok, Monostori Prohászka Ágnes, Udvarhelyi Mónika, Makó Marian és Szlivka Tünde. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntünk benneteket. Ez itt a Nőszintén podcast, és mai vendégünk Kun Zoltán, alvás forradalmár. Nekem így vagy elmentve a telefonomba. Nagyon köszönjük, hogy itt vagy velünk. Köszönöm, sziasztok! hogy meghívtatok. Sziasztok! Sziasztok! Nem meglepő módon azt gondoltuk, hogy beszélgessünk az alvásról. Mindannyian szerintem tudunk hozzászólni, van saját egyéb élményünk a jó alvásról, a rossz alvásról, meg a nem alvásról. Ugye anyukaként, apukaként neked is van bőven, gondolom, élményanyagod erről, és azt gondoltam, hogy elég sok anyagot meghallgattam, amiket így mondogattál az alvásról, a felmérésekről, a technológiáról, de hogy most nézzük ezt meg egy kicsit a női oldalról, akár a hormonváltozások, akár az anyasság, akár a változókor szempontjából, hogy mi a tapasztalatod, mi az, ami segít átvészelni ezeket az időszakokat, hogy egy kicsit adjunk egy átfogó képet, hogy hogyan lehet újra barátunk az éjszaka, meg a jó alvás, és hogyan válik ez pihentetővé. Segíts nekünk. Szuper, hát köszönöm szépen. Igyekszem adni néhány hasznos tanácsot. Ugye azzal kezdeném, hogy a ti nők alapvetően nagyobb kihívásban vagytok, mint a férfiak. Tehát nektek nehezebb a helyzet, hogy innen indulunk. Köszi. Mi is így érezzük. Valaki lát minket. Az élet mind a két oldala miatt, tehát hogy nagyobb a stressz nyomása, és rosszabb a regenerációt, és emiatt ugye a kettő együtt ráadásul pont ugye még rosszabb hatással bír, tehát nagyobb a kihívás már csak, tehát hol biológiailag az evolúció miatt vannak ilyen okok, hormonális okok vannak a háttérben, csak mondok néhány példát, hogy a férfiak például sokkal inkább könnyebben elalszanak, míg nevezzük úgy, hogy a több feladatos agyú nők, tehát meg egyszer több mindent kell csinálni, nekik ugye sokkal többet pörög az éjszakában az agyuk, tehát ugye sokkal több ilyen mikroébredés van, vagy akár mondjuk a menstruáció idején más az alvás minősége, a férfiaknál meg mindig konstansan ugyanolyan, vagy Irigyésre méltó. Vagy vannak élethelyzetek, amikor ugye nagyobb kihívásba vagytok, tehát például akár mondtad ugye a kisgyerek miatti alvás nehézségek. Én emlékszem, amikor a Huba született, és akkor az első éjszakánk ott van, és reggel így keltem, mint a mosott rongy, hogy finoman fogalmazzak, és nem tudom, hogy 5-ször fölkeltem a gyerekhez, és a férjem teljesen kisimultan jött ki, hogy hát milyen szuper éjszakánk volt, milyen nyugatos. Azt hittem, hogy a fejére húzok valamit, hogy tényleg neked. Igen. És az így telt a következő 3 év még, de... Igen, a férfiaknak ráadásul nehezebb is megérteni ezt, hogy a nőknek miért van ennyire sok terhelés az életükben. Tényleg, tehát biológiailag nagyobb a kihívás. Ez nem azt jelenti, hogy ez mindenképpen rosszabb is kell, hogy legyen, csak azt jelenti, hogy jobban kell odafigyelni. De egészségtudatosabbak is vagytok amúgy, mint a férfiak, tehát ez jó hír, tehát a megoldást már keresitek, de nem mindig egyszerű megtalálni. Milyen eszközeink vannak arra, hogy hogyan tudjuk magunkat visszatölteni, ha mondjuk van egy rossz éjszakánk, egy 3-4-szer ébredtünk éjszaka, mit csinálunk másnap? Ugye az is kérdés, hogy ez egyszer történik-e meg, vagy vannak mélyebb okok a háttérben, tehát gyakori a felébredés, de alapvetően az nem baj, hogyha egy rossz éjszakánk van, tehát az emberi szervezet egy biológiai csoda, tehát mindig tud alkalmazkodni. Nyilván, hogyha ilyen nehezebb éjszakánk volt, akkor a nappalt kell megerősíteni, hogy utána mit tudunk tenni azért, hogy jobb legyen a regenerációnk, jobban tudjunk töltődni például. Tehát ez a pici felébredések alapvetően nem kell, hogy
hogy gondot okozzanak, hogyha szorongással, hogyha ez gyakran jár, ez, tehát hogy tényleg az életünkben elég sokszor egymás után napokon vannak, akkor azért már vannak kihívások ebben. És hogyha így sorba megyünk mondjuk időszakosan, és akkor kezdjük mondjuk azzal, hogy ez a kismama lét, hogy amikor otthon vagyunk, és akkor ugye nagyon sokáig, hogy tényleg igaz az, hogy feküdjünk le délután a gyerekkel, nem lesz rosszabb tőle az éjszakai pihenés, hogyha mondjuk délután alszunk a gyerekkel. Oké, sokszor ugye a tanácsot keressük, hogy mit kéne máshogy csinálni, mert tudjuk, hogy valami elromlott, de valójában ebben az élethelyzetben nem technikák kellenek, hanem a rendszert kell túlélő üzemmódba rakni. Tehát, hogy ugye a jó alvás ugye elmúlt, mondjuk a terhesség közben is gyakran ugye már nagyobb kihívások vannak, de ugye amikor megszületett a kisbaba, és mindenki nagyon boldog a családban, és jön a zombi üzemmód, tehát akkor viszont már nem az a kérdés, hogy mi az egy módszer, amivel az egészet tehát meg lehet oldani, mert akár évek is telnek majd el, ami gyakorlatilag ez jobb állapotba kerül, hanem át kell alakítani az egészet abból a szempontból, hogy ez nem egy személyes ügy, mert már ugye utaltatok, tehát hogy az ember mellett ott van a társa, és ugye ez nagyon fontos, hogy ez nem tehát rendszerben kell gondolkodni, akár hogy nem egyedül állunk neki, hogyha este például ki tud segíteni, hogy most ne én keljek föl, hanem mondjuk a párom, vagy mondjuk nappal például ki tud besegíteni a nappali időszakokba, mert tehát, hogy az alvás gyengébb lesz, az biztos, töredezettebb lesz, ez biztos, de meg kell támogatni akár nappal is, hogy a regenerációnk összességében picit javuljon. És akkor utána jönnek ezek, hogy akkor mikor tudunk aludni, vagy hogy tudunk-e délután, és akkor mennyi időt. Tehát ilyenkor érdemes az egész napot tekinteni, és nem csak egy-egy elemét. De jó, ez egyébként, tehát, hogy nem zavarja meg az éjszakai alvást, mert mondjuk én nagyon rossz alvó vagyok, mindig is az voltam, tehát hogy így, amióta csak emlékszem, nagyon rossz alvó voltam, és én a délutáni alvásokkal úgy voltam, hogy így utána tényleg úgy keltem, mint akit agyonvertek, tehát hogy így nekem nem volt jó. Aztán most már így a harmadik gyereknél eljutottam arra a szintre, hogy de jó, ez a délutáni alvás, de azért azt kell, hogy mondjam, hogyha így tudatosan nézek magamra, akkor nekem nem jó, hogyha alszom napközben, hanem az, hogyha este 10-kor alszom, és akkor reggel 6-kor kelek. Ebben sok elem van, amit válaszolnom kell, hogy egy komplet választ adjak, de muszáj. Először is a délutáni alvás alapvetően nem rossz. Tehát az ember biológiai ritmusában benne van az, hogy valamikor az ebédidő után egy kicsit van egy ilyen megnyugvó állapotunk, és van ez a power nap, ez egy gyors alvás, amit például a siesta, amit csinálnak a mediterrán népek, hogy az például teljesen élettanilag hasznos, hogy ilyenkor kicsit megpihenünk, lejjebb megy a pulzusunk, a vérnyomásunk. Most általánosabban beszélek, most nem a kis baba melletti alvásról, először innen indulok. Tehát az alapvetően teljesen oké, hogyha délután egy picit pihenünk. Na, de hogyha ez mondjuk 15-20 perc az oké, na, hogyha mondjuk 3-4 óra vagy 1 óra, akkor viszont már belezavarhat a ritmusunkba, a cirkadián ritmusunkba, és akkor előfordulhat, hogy az éjszakai alvás ciklusunkat megzavarja. Tehát itt az idő az számít, hogy mennyi idő az alvás, milyen mély, vagy milyen sokáig tart, és ugye életkortól is függ, tehát hogy például egyre idősödünk, egyre természetesebbé válik, hogy beszúnyókálunk, főleg az idősebb mondjuk hölgyekről, férfiakról ugyanúgy beszélhetünk. Tehát ez teljesen oké, ez a része is. Ha felborul a rendszer, és túl sokat nappal próbálunk aludni, és az éjszakában meg nem tudunk, mert már kibaludtuk magunkat, akkor ez viszont általában nem hasznos. Tehát ugye ezért alapvetően jó, hogyha egy 15-20 percet pihenünk, de hogyha ez átfordul, akkor ez nem jó. És akkor nyilván, meg hogy visszatérve az eredeti kérdésre, vagy honnan még beszéltünk a kisbaba melletti alvásról, ott egy teljesen más megközelítés van. Ott ugye ki kell használnunk azt, amikor tudunk aludni, mert nyilvánvalóan annyira kevés tehát annyira kevés a jó időben történő alvás, hogy azt nem tudjuk meghekkelni valamilyen módon, de azért mondom, tehát általában elmondható, hogy a délutáni rövid szúnyókálás vagy kis pihenés az igazából mindenkinek szükséges lenne. Egyébként ezt nem tudom, hogy ti is észreveszitek, vagy csak nekem egy ilyen észrevétel, hogy a férfiak sokkal könnyebben elalszanak. Tehát ez a délutáni szúnyogás, hogy így hogy apukámon is, a férjemen is, a tesón is látom, hogy mit tudom én, családi rendezvényen, ott megkajálunk, és akkor leülnek, és ők így körülbelül 1 perc alatt így tudnak hújni egyet. És nem aludtam. Igen, és nem aludtam, és mi csak úgy hívjuk, hogy 8 perces, és akkor így, de hogy nekem egy vergődés egyáltalán az elalvás is
este is, délután is, és hogy így ezt hogy csinálják a férfiak? Eszembe jutott, amikor nem volt gyerekünk, a bátyámnak sem, nekem se, és hazamentünk a szüleinkhez vasárnapi ebédre, akkor a Forma 1 alatt nagyszerűen tudtunk aludni apukával, és a fiúk végigaludták a Forma 1 gyakorlatilag Ez nálunk is mindig így volt. Megnézték, most és már nem nézzük utána Forma alvás. 1-et, mert most már nincs olyan lehetőség, de hogy ugye az biztos, hogy a könnyebben elalszik, tehát ja, vannak egyéni különbségek, és a férfiak is sok esetben mondjuk nem nehezen alszanak el, de általában elmondható, hogy a férfi olyan evolúciósan az van benne, hogy ha elejtette a zsákmányt, akkor megcsinálta a feladatát, és utána pihenhet. Ugye a ragadozó vagy a zsákmány megszerző nőnök, mindig gondoskodni kell a családról, gondolkodtok azon, hogy mi volt a múltban, mi lesz a jövőben, a jelenben, úristen, mit kell megcsinálni. És ez azt jelenti, hogy sokkal több ilyen impulzus tart ébren, és ugye ez megnehezíti az elalvást is. Ezért kell odafigyelni arra, hogyha mondjuk akár neked is, vagy másokban, aki most hallja, hogy nehezen tud elaludni, hogy az alvás előtti időszakban viszont tényleg olyan technikát, olyan módszereket érdemes beletenni, amivel ilyen ellazulunk, megnyugszunk, relaxálunk, kivezetjük a minket pörgető dolgokat, mert hogyha nem, akkor az agy az be fogja hozni, és pörgetni fog, akár fel is ébresz minket éjszaka. Pont ezért kérdeztem ezt a délutáni alvást, mert azt vettem észre, hogyha a saját ritmusomban csinálom, tehát hogy ez a 6-kor fölébredek már magamtól, és 10 órakor, akkor már tényleg úgy elalszom, hogy simán, de egyébként nekem a legjobb elalvási technikám, nem tudom nektek mi, nekem az, hogy mesét olvasok. Az abszolút, én is ezt akartam mondani, az már így, alig várom, hogy vége legyen, és alszom. Nekem is az olvasás igen, bármikor előveszük bármilyen mesekönyvet, azonnal beindul, hogy akkor így... Nekem a mesén túl. Mert először mesélek a kisfiamnak, ő elalszik, kijövök tőle, én is majdnem elaludtam, akkor kijövök tőle, és akkor újra kezdem, és akkor én olvasok magamnak, és aztán az segít nekem, hogy elaludjak. Tehát ez nem véletlenül működik ez a mesealvás, vagy a mesealtatás, mert hogy ugye mit csinálunk a gyerekekkel, fel vannak pörögve, és megpróbáljuk lecsendesíteni őket, és akkor fürdés, mesealvás, ez egy ilyen nyomvájó, amiben benne vagyunk ilyenkor, és ugye visszajönnek azok a régi beidegződések, mikor mi voltunk gyerekek, tehát ugye nem csak a gyereket altatjuk el, hanem magunkat is. És közben meg ugye másik probléma, hogy a gyerekaltatása érdekében tudjuk, hogy ez egy fontos pont, de magunkra már nem figyelünk. Pedig ugye nekünk is ugyanez a technológia, vagy ugye ez a módszer, igazából így mondom, az segíthet, ha hasonló ilyen megnyugtató, relaxáló, ellazító, saját rituálét csinálunk, ezt nevezik zsiliperésnek, tehát ugye szépen elválasztjuk a nappalt meg az éjszakát, és azt mindig megcsináljuk, akkor ezzel abszolút tudjuk javítani az alvás minőséget is, meg könnyebben elalszunk. De ugye megint a gyereknek muszáj mesét mesélni, hogy el tudjon aludni, tudjuk, de magunkkal nem foglalkozunk, pedig nem véletlenül működik ez a módszer tényleg a valóságban, mert hogy igazából hat. Igen. Amióta ezzel foglalkozol, voltak olyan aha élményeid, amiket így magadra is, tehát hogy így hasznodra vált, vagy így olyan volt, hogy így de jó, és ezt alkalmazni fogom. Hát rengeteg ilyen beszélgetésen vagyok túl, tehát ugye alapvetően ilyen életmód alvásmérésekkel foglalkozom most már 10 éve, ami azt jelenti, hogy sok száz, több ezer ilyen riportot meg beszélgetést csináltam, ami azt jelentette, hogy így megmértük az ügyfélnek a fiziológiás működését, a stressz szintjét, az alvását, a napi szokásait, és erről beszélgetve segítettem abban, hogy ugye mit lehet változtatni. És ezek a beszélgetések tele vannak olyan üzenetekkel, amiket ahogy kibontjuk az ő életét, az amúgy rám is igaz, vagy én is tanulok akár magamból is, meg nyilván magamat is rengeteg szemértem már, de hogy minden a tapasztalat az, hogy annyira különbözőek vagyunk, hogy még 10 év után is egy csomószor tud segíteni egy ilyen beszélgetés abban, hogy én magam is megértsem, vagy jobban odafigyeljek egy-két dologra, hogy hatásokra, hogy az ő életét nézzük meg, abból ilyen van üzenet, de hogy gondoljatok meg, ez a podcast is arról szól, hogy ahogy most beszélgettünk ezekről, és itt mindenki hozzáteszi a gondolatait, ugye aki hallja, az is magára tudja ezt vonatkoztatni. Tehát az ember minél többet tudatosan foglalkozik azzal, hogy hogyan lehet mondjuk egy jobb állapot, az annál több felismerést fog okozni. Van esetleg olyan ne listád, amit így el szoktál mondani a hozzád fordulóknak, hogy mit ne csináljál este, ha szeretnél jól aludni?
nincs, de azért nincsen, mert teljesen különbözőek vagyunk, illetőleg én általánosan nem szoktam konzultálni, úgyhogy akkor most valaki hozzám bejelentkezik, és akkor beszélgessünk, hanem mindig van valamilyen alapja, teszt, kérdőív, mérés, tehát hogy az általánosan inkább ezekben az interjúkban vagy beszélgetésekben szoktam mondani, és ott viszont annyit mindig elmondok, hogy annyira felpörgöttek vagyunk, én azt látom, tehát nem csak tudjuk, hogy sok a telefon, meg sok az inger, meg sok a hír, ami a tévéből, meg az internetről, a socialből jön, de hogy ennek tényleg ott van a hatása az idegrendszerünkben, és azt látom, hogy sokkal többen, sokkal felpörgöttebb idegrendszeri állapotban vannak, mint azt gondolják. Tehát azt jelenti, hogy még az is, aki azt mondja, hogy jól el tud aludni például, mert könnyen elalszik, az nem azt jelenti, hogy éjszaka akkor nem stresszel. Az embereknek a időben, mondjuk 57%-ában az időnkben stresszelünk éjszaka, vagy akkor alszunk, és a maradék 43%-ban meg stresszbe vagyunk. Tehát, hogy alapvetően azt lehet mondani, hogy ez egy kicsit érthető is, meg természetes is, csak sokkal többen úgy vannak felpörögve, hogy nem is érzékelik ezt. De miért nem vesszük észre, hogy stresszben vagyunk? Hát azért, mert ugye a biológia az működik, és például, hogyha az ember hullafáradt, akkor elalszik, az alvásnyomás, és elalszik, vagy hogyha mondjuk keveset alszik eleve, akkor ugye úgy van, hogy kihasználja a szervezet azt, hogy akkor tényleg regenerálódjon. De az a helyzet, hogy a hatások, az ingerek, azok nem mindig jelennek meg az érzeteinkben, az érzelmeinkben. Például azt, hogy stresszben vagyok és ideges vagyok, valaki felhúz, akkor például tudom, hogy most felmen bennem a pumpa. De például az, hogy csak úgy simán mondjuk pörgetem a socialt, és jönnek az ingerek, és azt fel kell dolgozni, azt nem érzem stressznek, sőt, amikor ott vannak a kismacskás videók, meg nem tudom, akkor még azt mondom, boldog is vagyok, mert tök jó, mert jön a dopaminlöket, de valójában ez mind inger, és ez úgy, hogy ebből rengeteg van, vagy hogy valaki dolgozik például munkahelyén, hogy nem érzi magát stresszben, de hogyha nem tart szünetet, akkor az alacsony stressz is összeadódik a nap végére, és egyszerűen nem tudunk egy megnyugvó állapotba visszakerülni, hanem már egy magasabb zónába kezdjük a magánéletünket, és utána hiába ott szeretnénk mondjuk sokan ugye boldog lenni, ha már a munkában nem tudunk, ugye van egy csomó ilyen érzetünk, de hát ott meg már eleve egy magasabb inger szinten vagyok, és akkor jönnek a problémák, a kihívások, a gyereknevelés, nem tudom, és akkor mire oda jönnék, hogy jön az éjszaka, már valójában felhalmozódott bennem egy csomó idegrendszeri nyomás, és akkor belemegy az éjszakába, mert az agy fel kell dolgozza valamikor, és hogyha nem tartok szünetet, ha nincsen megnyugtató passzív tevékenység, akkor egész egyszerűen éjszaka leszünk aktívak. És ez például annyira gyakori, hogy szinte nagyon kevés olyan ember van, aki azt mondanám, hogy több ingert vigyen be az életébe. Vannak ilyenek is, de ez annyira nem jellemző már, hogy szinte mindenkinek meg kell tanulni ezt a fajta egyensúlyt. Azt hallom ki abból, amit mondasz, hogy valójában úgy kellene élnünk, hogy a pihenés az egy természetes része lenne a napjainknak, tehát hogy amikor dolgozunk, akkor valami ritmusba betenni azt, hogy hogyan tartok szünetet, és hogy biztos erre is van valami ajánlása a WHO-nak, hogy hogyan kéne a szünetet tartani, csak ugye kevesen tartjuk be. Én most csak a vállalkozók vagyunk mind a ketten a férjemmel, időpontok, konzultációk egymást érik, és hát igen, amikor elérkezik az idő, hogy akkor most jön a délután, meg akkor a gyerekek, akkor már valószínűleg kevesebb türelemmel érünk oda. De ezt meg lehet előzni akkor, hogyha valamilyen módszer szerint tartjuk a pihenőidőt, erre van bevált recepted, vagy... Egyéni különbségek vannak, attól függ, tehát a pihenésnek, a regenerációnak az életvitelünket kell kompenzálnia. Tehát az a kérdés, hogy mi az, amit mekkora terhelés ér minket, vagy hogyan dolgozzuk fel, vagy egy vállalkozó lét, az egyáltalán nem könnyű kenyér. Tehát, hogy akkor tényleg annyit kell csinálni, meg kell felelni, meg bevételt kell termelni, meg ügyfelek után kell járni, hogy egész egyszerűen gyakran az van, hogy ez egy túlfeszítettség már önmagában. És akkor mondhatom, hogy mi lenne az ajánlás, na de akkor nyilván az ember ezt a napjában nehezebben tudja a határokat megszabni. De pont ezért kell a pihenést tudatosan időzíteni, és ami segítség az, hogy akár a szüneteket is a naptárba beletenni. Ja, igen, ezt mindig elfelejtem, még az ebédidőt is. Tényleg van olyan ebédidő, de hát nagyon fontos. Igen. Tehát, hogy ezek annyira alapok kellenek, és vagy Szabi például, hogy mikor be van elütemezve mindenkinek a naptárjába az egész évben, hogy mondjuk egy havonta, vagy hosszabb időszak, terhelt időszak után automatikusan hosszabb időre
pihenjen, szabin legyen, vagy hányan csinálják azt, hogy átviszik mondjuk a következőről a szabit, mert örültem, megtakarítottam meg kis szabit, csak valójában nem pihentem, ennek az volt az ára. Tehát, hogy ezek annyira én 2 dolgot tervezek be mindig a naptáramban. Először a napi mozgást és a napi szünetet vagy regenerációt, aminek része az is, hogy 2 meeting között mennyi szünetet tartok, vagy hogy mikor megyek ki a kertbe ásni például, most azt csinálom, mert nagyon jó idő van, vagy mikor megyek el edzeni, például futni. Tehát ezek azok, amiket akkor is bele akarok tenni, hogyha jön a következő telefon, jön a következő ügyfél, jön a következő a főnöktől bármilyen megkeresés, hogyha valaki egy munkahelyen dolgozik például. Tehát ez mindenkinek a saját életébe kell ezt beletenni, és nem lesz senki se, aki azt mondja mellettünk, hogy figyelj, állj már fel az asztaltól és pihenjél, vagy tarts egy kis szünetet, menjél ki az udvarra, vagy menjél ki a kertbe, vagy menjél ki a napfényre. Tehát, hogy ezt magunknak kell megtenni, de ha megtesszük, akkor meghálálja az idegrendszer. Én már jó ideje így vagyok egyébként, hogy felírom a teendőim listáját, minden napra fel van írva, és általában vasárnap vagy hétfő reggel írom fel, és minden napra be van írva a mozgás, és az én idő, és én emlékszem, amikor a kisgyerekes létben voltunk, ugye amikor én ezt ajánlottam is már szerintem itt a podcastben, hogy ugye mert nagyon nehezen kérünk segítséget arra, hogy mi regenerálódjunk, ez az egyik probléma most szintén itt a nők között, férfiak sem egyébként, csak hogy ők jobban alszanak, és hogy nekem emlékszem, hogy ez egy ilyen 10-12 perces vezetett relaxáció volt, ami segített egy kicsit pótolni az elmaradott órákat, amikor nem aludtunk, és engem mindig nagyon jól feltöltött, és még a mai napig sokszor megcsinálom, mielőtt jön a délutános műszakom a gyerekekkel. Zsilipálsz, ugye? Akkor Móni zsilipál. Hogy én egyébként ezeket így beépítettem, hogy hallgatlak itt titeket, és aztán itt pipálom ki magam, hogy tök jó, hogy csinálom, tehát hogy ebbe is lehet egy tudatosságot bevezetni. Abszolút, sőt, amit mondasz, azzal kezdtem, hogy a nők nehezebb helyzetben vannak, mint a férfiak, viszont sokkal több ilyen módszert alkalmaznak, mint hogy te is alkalmazod, mert nem az, hogy tudjuk, hogy mit kéne csinálni, hanem alkalmazzuk, és ez 2 külön kategória, és ugye például a légzőgyakorlatok, a meditáció, a jóga, egy csomó olyan lehetőség van, ami segít ellazítani napközben is, hogyha ezt jól csináljuk, hogyha ezzel odafigyelünk, hogy tényleg benne legyen a szokásainkban, és nem csak egy lehetőségként legyen, akkor a terheltebb napokban is ad egy támpontot. Tehát nem az a lényeg, hogy tehát nagyon nehezen tudjuk inkább úgy mondom a külvilágot szabályozni, hogy a mai nap fölkelünk, akkor milyen hatások érnek minket, hogy majd mit kell kompenzálni. De hogyha vannak olyan szokásaink, amiket mindig beleteszünk a napunkba, akkor még a felpörgött időben is lehet egyfajta ilyen visszatöltődést csinálni, és ezt mint az izmok ugyanúgy, tehát ha gyakoroljuk, akkor megtanulja a szervezetünk ennek a pozitív hatásait alkalmazni, és hogyha nagyon-nagyon-nagyon idegesek vagyunk, de légzőgyakorlatot mindig szoktunk csinálni például, akkor meg tudjuk nyugtatni magunkat abból egy állapotból, és ha nem is leszünk teljesen pihentek, de legalább a stressz nem adódik össze a nap végére, és nem trollkodik bele az éjszakába. Tehát, hogy ezek azok a módszerek, amiket nagyon-nagyon jó, hogy használunk, de tényleg alkalmazni kell, és nem csak tudni róla. Így van. Mindenhonnan jön ez, hogy a fényt, ugye, meg a telefont, hogy ne használjuk este, de egészen nehéz kiiktatnunk őket, és nekem most nagyon bevált az, hogy tényleg, ahogy a kisfiamtól kijövök, kint hagyom a telefont, mert hogyha ott van valahol a közelemben, hiába olvasok, azt veszem észre, hogy így oda-oda, most már letiltottam az összes értesítést, amit még Marian javasolt nekünk, hogy ezt tök jól meg lehet csinálni, úgyhogy köszi Marian. Úgyhogy ezeket már letiltottam, de annak ellenére is ezt vettem észre, hogy oda-oda néz az emberre, hogy valami van, akkor már lefordítottam, arrébb tettem, és csak ez jött be, hogyha nincs ott a közelembe, és tényleg kitiltottam most már egy pár hónapja a hálószobából a telefont, és így a könyv segít, hogy sokkal nyugodtabban aludjak, és sokkal jobb. Ez igazolj vissza, hogy ez így működik, ugye? Visszaigazolom. Köszönöm. Nyilván különbözőek vagyunk. Neked, ha már eleve működik, akkor vissza van igazolva magad által, hogy így mondjam. Igen. De hogyha ezt kiterjesztem úgy általában, például egy papír alapú könyvolvasása, az mindenkinek passzív tevékenységnek fog minősülni jellemzően, és nem egy ilyen aktívnak, de például a telefon pörgetése, az meg inkább majdnem mindenkinek inger. Itt is vannak egyéni különbségek, azért ezt látni kell,
és akkor én nem akarok mindig azt mondani, hogy ezt kell csinálni, mert főleg mondjuk egy olyan élethelyzetben, mondjuk egy valaki otthon van mondjuk a kis babájával, és akkor már elszakadt a valóságtól, és már teljesen mindent úgy érzi magát, mint mint aki egy biológiai alancsak, hogy túléljen a kisbaba, és elveszíti a kapcsolatát a világgal. Persze, hogy valamilyen kapcsolatra szükség van. Csak ugye az a helyzet, hogy azt viszont tudni kell, hogy például, hogyha mondjuk éjszaka felébred valaki ilyenkor, vagy felébreszt a kisbaba, és ugye meg kell etetni, és akkor jönnek a felpörgöttség. Hogyha ilyenkor neki állunk telefonozni, az nagy valószínűséggel átvált egy aktív idegrendszeri állapotba, tehát legalább ilyenkor ne. Tehát ilyenkor legyen visszafogott fények, meg próbáljunk picit pihenni, meg megnyugodni, meg ilyenkor jönnek a légzőgyakorlatok például. Tehát, hogy nem az van, hogy nem szabad telefonozni, csak az van, hogy ha mindig ezt alkalmazzuk, akkor is, amikor már nagyon terheltek vagyunk, akkor nem lehet csodálkozni rajta, hogyha az amúgy is terhelt időszakban még extrém fáradtak, meg kimerültek vagyunk, és akkor nehezen tudunk teljesíteni, meg érzelmileg sokkal labilisabbak vagyunk, mindent máshogy látunk, minden negatívan látunk, és akkor jönnek ezek a körök. Tehát, hogy ez valahol ennek a megtörésében azért mindig a saját szokásaink vannak benne. És ez még egyszer nem az a lényeg, hogy valami tökéleteset kell csinálni, főleg abban az élethelyzetben, ahol nem is lehet. Tehát, hogy ez ilyenkor nem megy, de hogyha az ember ezeket alkalmazza, akkor van egy esély arra, hogy egy picit normalizálja ezt a negatív kört, és talán, hogyha egy újabb, könnyebb időszak van, akkor meg már pozitívan is tud ebből kijönni. Még visszamennék oda, amit a délutáni alvásokról mondtál, hogy örömmel hallottam, hogy azt mondtad, hogy ezzel vissza lehet kicsit tölteni, mert hogy én is azt szoktam mondani az anyukáknak, hogy aludj akkor, amikor a baba alszik, mert hogy igazából ilyenkor csak ebből lehet erőforrásokat gyűjteni, és akkor sokan mondják azt, hogy de én nem tudok nappal aludni. Hogy az, aki nem tud nappal aludni, az tényleg nem tud, mert ilyen típus, vagy meg kell tanulnia nappal aludni. Az megint nem jó, hogyha teljesen felborul a ritmusunk. Tehát még egyszer, ebben az élethelyzetben van hormonális támogatás a szervezettől, tehát azért az anyák mindig is anyák voltak, és azért mindig van egy extra túlélő lehetőség erre, de azt azért el lehet rontani, vagy ezzel lehet nem élni. Tehát azt mondom, ez nem egy olyan, mint a gazdálkodj okosan, vagy kijöhetsz a börtönbe, vagy valami ilyesmi, mert én túl fogom élni. Azért, hogyha ezt rosszul csináljuk, akkor onnantól kezdve nyilván annak vannak következményei. De az viszont fontos, hogy nem csak az alvás, amivel lehet töltődni. Én a regenerációt szoktam mindig az alvás mellett ezt a fogalmat kifejteni, mert hogy az idegrendszernek kétfajta állapota van, a szimpatikus, ez a stressz állapot, meg a paraszimpatikus, amikor töltődünk, regenerálódunk. És ezzel tudjuk visszakompenzálni a stresszt, meg a nyomást, meg az ingert, ami az életünkben van. És ebből a regenerációból, amivel kompenzálunk, annak a központi eleme az alvás, de nem csak alvás közben tudunk regenerálni, hanem ébren töltött időben is, és azt pont mondtad az én időt. Tehát, hogy a nőknél gyakran látom például, hogy ha most megint kicsit már általánosabban kibontva a képet, hogyha például a nőknek olyan tevékenységet csinálnak, mint kozmetikus, meg fodrász, meg masszázs, tehát amikor az emberen babrálnak, már ugye lehet, tehát akkor ugye előfordul, hogy az abszolút bekapcsol a paraszimpatikus állapot, tehát akkor ki tudja egészíteni, meg tudja támogatni a gyengébb alvást is. Nem tudja teljesen kiváltani, de ezek, amikor picit határt szabunk, azzal foglalkozunk, amit mi szeretnénk, hogy elülünk egy jó tea mellett mondjuk, vagy olvasunk egy könyvet, vagy nézzük egy kicsit a naplementét, vagy tehát amikor tényleg nem a feladatokban vagyunk benne, nem a szerepekben, hanem kicsit magunkkal foglalkozunk, és mindenki a saját hobbija szerint, vagy kötöget például, vagy nem tudom, tehát nagyon sok olyan dolog van, ami tényleg ilyen passzív tevékenységek, na azok nagyon sokat segítenek. Tehát ezzel tudjuk igazából, ahol kezdtem ugye a nagyobb kihívást már azért mégiscsak jobban megoldani, mert a nők viszont ebben például jobbak, ebben például hatékonyabbak, tehát többször tudnak töltődni napközben, a férfiaknak ez nehezebb. Ők azt választják, hogy elmennek egy jót sportolni, nem? A sportolás mindenkit nem választja, nem, ők elmennek sörözni, elmennek videójátékozni, amik nagyon, nagyon jó társasági kapcsolatok például, de ezek aktívak, tehát jellemzően ezért felpörget, az alkohol az eleve egy felpörgeti a pulzust, emiatt nem tud utána az ember jól pihenni, tehát
ezekben ezek társasági eseményeket nagyszerűek, lelkileg mondjuk jók, de testileg, fiziológiailag nem. És ugye emiatt már eleve a férfiaknak nehezebb ez a fajta kikapcsolódás. Az én időt azt ugye mind a két nem tudja, tehát mind a két nemnek a saját passzív tevékenységéből össze lehet állítani egy olyan listát, vagy olyan módszert, ami nekem jó, amit én szeretek csinálni, és akkor az engem fog támogatni. És a kávé? A kávét meddig javaslod? Vagy az gondolom szokott kérdés lenni, mert ugye ez is felpörget minket, isszuk anyukák, pláne, hogy az nem is egy én idő, a kávé. Így van, és akkor észre se vesszük, hogy már a 4. vagy az 5. kávét ittuk, és akkor csodálkozunk, hogy nem alszunk. Hogy van ez? Visszakötnék oda, ahol mondtad a sportot például, és vissza akarok még térni, ugye azt hiszem Bartákos szokta azt mondani, hogy a kávé az a lusták sportja, tehát hogy igazából egy csomó olyan stimuláló hatása van a kávénak, mint amit mondjuk a mozgással, meg a sporttal is el lehet érni például, de amúgy egyik se, tehát nincs olyan hatása, amit ne lehetne amúgy máshogyan. Tehát ugye a kávé az valójában egy olyan szokásrendszer, amit magunknak kitalálunk, szeretjük is, én is például nekem a kávézás, ez nekem is egy én idő, és akkor tanulok, akkor nem foglalkozom semmilyen feladatlistával a naptáromba, akkor az jut eszembe, amihez kedvem van, akkor inspirálódok egy kicsit, ez az én idő például, de ott is a határ fontos, mert ugye a kávé a stimuláló hatása miatt, a koffein, a felpörgető hatása miatt például, amíg le nem bontja a szervezet, szépen van egy felezési ide, és ameddig ez el nem jut addig, hogy kiürüljön a szervezetből, addig minket élénkít. És ugye ez már mindenkinek egyéni, hogy kinek hogyan és mint trollkodik be az éjszakába, de például a késő délutáni esti kávézások alapvetően már nem annyira javasoltak, de ez ugye itt balanszírozni kell ebben, hogy én mindig elmondom, hogy mi lehet az ideális, de nem azt mondom, hogy így kell csinálni mindent. Tehát, hogy valakinek az például egy fontos szokása, hogy mondjuk az életének az alapja, a határhúzása, hogy például akkor ne zavarjon senki se engem, mikor kávézom, és akkor jön itt valaki, azt mondja, mert délután nem kávézhatok, akkor most melyiket csináljam. Tehát, hogy azért összhatásrendszer kell mindig nézni, tehát összszokásrendszert, mert lehet, hogy picit pluszt ad, vagy lehet, hogy picit negatív, de sok pluszt ad, akkor nem annyira nagy baj. És a mozgásra visszatérve, ezt akartam mondani, hogy igen, a mozgás például nagyon-nagyon jó kompenzáló módszer, néha túl kompenzálunk a mozgással, tehát van, amikor ugye vannak olyanok, akik ugye a stresszlevezetést annyira erősen a mozgással összefüggésbe hozzák, hogy például annyira felpörög a szervezetük, hogy mondjuk valaki késő este megy el futni, és kivezeti magából az egész napos stresszt, ami az nagyon hatékony amúgy, de annyira fölmegy a pulzusa, hogy mire elkezd lefeküdni, mondjuk pár órával később, még a pulzus varianciája, a pulzus változékonysága, az nem lesz elég magas ahhoz, hogy jól tudjon pihenni, tehát itt pont ellentétes a magas meg az alacsony, nem akarom kibontani, de a lényeg az, hogy alacsony pulzus kell ahhoz, hogy jól tudjunk aludni, és ugye valaki nagyon felpörgeti magát, mert edz, mert olyan kardió tevékenységet csinál, élettanilag jótékony hatása van a stressz szempontjából, meg ugye a mozgás az nagyon fontos az egészséghez, de ha túl közel csináljuk ezt például az éjszakához, akkor egész egyszerűen az éjszaka eleje simán lehet, hogy kuka, abból a szempontból, hogy alszunk, tehát próbálnánk regenerálódni, de nem töltődünk, hanem stressz állapotban vagyunk, mert fiziológiailag felpörgött állapotban vagyunk. Igen, mi a kardiót, ezt reggel szoktuk csinálni, ezt az én férjem találta ki, hogy bevisszük a gyerekeket reggel, jön a kutya, megyünk az erdőbe, többnyire emelkedőn fölhajt egy ilyen viszonylag erősebb tempóba. Én már nem nagyon kapok levegőt többnyire a végére, de mindig nagyon meg vagyok dicsérve, hogy ügyesek, és visszafelé lefutunk, és akkor megvan a kardió. Viszont előfordul az, hogy én nem mindig alszom jól éjszaka, gyerek, macska, kutya, stb., és másnap mondjuk be van tervezve egy edzés, hogy ebben a szituációban te javaslod egy kialvatlan, nem olyan jó éjszaka után az edzést, vagy inkább azt mondod, hogy akkor váltsunk, tehát hogy így arra gondolok, hogy mondjuk a bizonyos hormonális háttere, mondjuk a pajzsmirigy sztoriknak azért van, hogy ne hajtsuk túl magunkat, ne fárasszuk túl. Hogy javaslod-e olyankor egy rossz éjszaka után, hogy akkor menjünk edzeni, futni, kardiózni, vagy akkor válasszunk inkább valami mást adott esetben? Nagyon sok egyéni különbség van ebben. Most azon gondoltam, hogyha olyan hallgat engem, aki mondjuk pont rengeteget mondjuk tájfut, vagy hosszú távfut, akkor ha azt mondom neki, hogy ne hajtsa túl magát, akkor azt fogja mondani, hogy ez nem így működik. De olyan is van, aki ugye
vagy tehát inkább azt mondanám, hogy magunkhoz képest kell ezt jól látni, az biztos, hogy ha túl vagyunk hajtva, akkor ne hajtsuk még tovább túl. Tehát azért ez egy bizonyos pontot nem éri meg, de például akkor nem az a fajta intenzív edzés kell, hanem lehet egy hosszú séta például, az is egy csomót segít hormonálisan, a szív- és érrendszerű kihatékony hatással van. Tehát nem kell mindig edzeni, hanem lehet visszafogottan mondjuk így mozogni is például. Ha túlhajtjuk magunkat, ha túlságosan próbálunk kompenzálni valamit, akkor azért mindig fel kell tenni kérdést, mit is akarunk kompenzálni. Tehát mi az, ami miatt ez a túlhajtás van. Sokkal inkább ezzel érdemes foglalkozni, mint azt mondanám, hogy a mozgásban keresni a megoldást, vagy a mozgást túltolni. Mindezzel által, ha legtöbb emberhez akarunk beszélni, nagyon keveset mozgunk. Tehát azért ezt nem mondanám, hogy akkor a egyensúly érdekében meg sem mozduljunk, ha már picit fáradtak vagyunk, mert akkor nem leszünk, tehát akkor nem tudunk fejlődni, nem leszünk egészségesek. Tehát ezért is mondtam, hogy attól függően, hogy aki most hallgat minket, vagy néz minket, hogy a saját életedben mennyire mozogsz, és mennyire vagy aktív, hogyha nem vagy eléggé aktív, akkor ne zavarjon az, hogy mondjuk picit most fáradtabb vagy, csak azt nem szabad csinálni, hogy nagyon nagy ugrásokat teszünk, tehát hogyha nagyon, nagyon kialvatlanak vagyunk, akár már hosszabb ideje, nagyon fáradtak vagyunk, és akkor akarunk maratont futni, vagy akkor most hát be van tervezve, akkor vegyük észre, hogy annak valami üzenete van a szervezetnek, hogy most túltoltuk ezt az egészet, és akkor nem tudjuk azokat a szokásokat beletenni, mondjuk, amit már normál módon akár szeretnénk, vagy kell, tehát hogy mindig a saját bioritmusunknak, meg állapotunknak megfelelően kell ezt finom hangolni, és mindig figyelni kell a saját testünk érzésére. Milyen jó, hogy behoztad ezt is, hogy mi van a mögöttes. Észrevettétek, hogy mi a mögöttes indok, hogy az önismeret, hogy mivel kompenzálom azt, igen, hogy túltolom. Igen, hogy valahogy mindig ide lyukadunk ki a végén, hogy nem elég a tudatosság, de hogy meg kell támogatni úgy önismerettel, hogy rálássunk azokra a vakfoltjainkra, hogy miért akarjuk túltolni. Abszolút így van, és ugye, ha már a mérésekről beszélünk, egy csomószor ezekben a beszélgetésekben a vakfoltok jönnek ki. Tehát pontosan az, de úgy nem csak azok a vakfoltok, hogy mit nem tudunk magunkról, hogy működünk, de a testünk is sokkal többet változtat az állapotán, anélkül, hogy bármilyen ingert vagy impulzus kapnánk arról, hogy velünk történik valami. Tehát ugye ez egyik meeting nem ugyanolyan, mint a másik meeting. Van, amelyik például nagyon jól tölt minket, akár flow állapotban vagyunk, vagy van olyan is, amikor meg abszolút óriási stresszben vagyunk, úgy, hogy nem is érezzük. Tehát, hogy van egy csomó olyan vakfoltunk, amit nem csak a tudatosság miatt nem tudunk, hanem mert a fiziológiánk, a működésünkben egyszerűen nincsen visszajelzés, visszacsatolás arra nézve, hogy valami van velünk. És ez akkor különösen veszélyes, amikor ilyen alacsony stressznyomásban vagyunk, de folyamatosan. Ezt is gyakran látom sajnos, hogy a krónikus betegségnek a meleg ágya az egy csomó esetben, tehát a daganatos betegségek, szív- és érrendszeri betegségek mögött egy ilyen alacsony intenzitású, de szünet nélküli monoton stresszterhelésben van valaki, és nincsen erre visszajelzés az agynak, hogy érezem a hatását, az pontosan az, amikor megjelenik akár később egy nagyon durva betegségben ennek a hatása, és nem tudjuk, hogy miért történt, mert hogy az idegrendszerünk nem feltétlenül küld egy ingert erről, de közben meg a nyomás, az meg folyamatos. És ez benne van az éjszakánkban is, akkor egész egyszerűen hiába próbálunk nappal egészségtudatosak lenni, a nap végén valahogy megborul a rendszer. Tehát ezért is fontos, hogy ne csak tudatosak legyünk, hanem hogy tudatosan keressünk visszajelzést a szervezetünkből. Tehát legyenek olyan mérések, legyen olyan szűrés, legyen olyan vizsgálat, ami kimutatja azt, hogy valami van a szervezetünkben, vagy lehet, hogy valami készülődik. Miket javasolsz? Hova menjünk? Menjünk vérvételre? Hát az alapok azok onnan indulunk, hogy van házi orvosunk például, és a házi orvos mikor láttuk utoljára, vagy ő mikor látott Nem is minket. találkoztam vele. Igen, ezt elég gyakran hallom. Tehát, hogy ugye elvileg az egészségügyi ellátórendszernek egy fontos eleme lenne az, hogy például legyen egy olyan orvos, aki mondjuk így időközönként mondjuk így ránk néz. De hogyha de emellett a életkorunknak megfelelő szűrővizsgálatokra elmenni, ez megint egy olyan dolog, hogy sokkal, tehát az orvostudomány nagyon sok mindent képes megoldani, tehát meggyógyít minket, ha nem rontjuk el az életvitelünkkel, de hogyha felismeri, akkor még a súlyos eseteket is sikerül visszafordítani, de ha már későn kezdünk el foglalkozni vele, akkor már gyakran tényleg tehetetlen az orvostudomány is. Tehát a szűrővizsgálatok és még egyet még hozzátennék, az pedig az önismeretnek az a része, hogy valamilyen eszközzel mérjem magamat. Ez lehet
az egyszerű szinten egy telefon, lehet egy karóra, egy gyűrű, de lehetnek professzionális eszközök is, amik meg attól függően, hogy milyen eszközt használok, még milyen célra, de valami feedbacket, valami visszajelzést ad arról, hogy akkor mi van bennem, és akkor azt próbáljam egy picit elemezni, meg ugyanezt, hogy akár a gondolataimat is, hogy hogyan érzem magammal, naplót írok például minden nap, hogy hány pontosnak érzem mondjuk a szubjektív érzetemet például, vagy hogy a kedvemet, és hogyha látom, hogy ezek rendszerűen vannak elmozdulások például, akkor lehet, hogy érdemes valamit kivizsgálni. Tehát nem vesszük észre a napról napra változásokat, de hogyha van valamilyen mért adatunk, vagy rögzített adatunk, vagy valamilyen támpontunk, akkor képesek vagyunk ezt észrevenni időben, még akkor is, hogyha jó irányba megy, az is egy fontos, hogy miért, de hogy a rossz meg akkor különösen fontos. Pont ezt akartam kérdezni, hogy sokat mondod a mérést, és hogy nagyon elterjedt, hogy szinte mindenkinek van okos órája, és akkor ebbe ugye az alvást is, ez az alvást is méri, és akkor ott van ez a mély alvás, meg a REM szakasz, meg nem is tudom, hogy még, de hogy igazából segíts nekünk egy kicsit, hogy ezek mit jelentenek. Én egyébként a telefonnal együtt az okos órát is levettem, tehát hogy én azt is félre raktam most már estére, hogy így semmilyen inger ne érjen, nem mintha ez, tehát hogy nekem nincsen összekapcsolva vagy a hívásokkal, meg ilyesmi a telefonom, vagyis az órám, de hogy mégis erre is azt gondoltam, hogy ez is valami kütyű, és akkor ezt is félreraktam, de nagyon sokáig néztem, és akkor mindig el voltam keseredve, hogy jaj, hát aludtam, tudom én, 6-8 órát, és akkor azt írja, hogy mély alvás csak 38 perc, és akkor most ez rossz, vagy jó, vagy mennyi a jó ebből? Akkor először azt mondom, hogy miért nem jó, hogy mérjük magunkat, és aztán hogy miért nem jó hatásokat, aztán meg miért jó. Hát a miért nem jó, amögött az van, hogy ezek az eszközök gyakran nem váltják be hozzáfűzött reményeket. Mert azt gondolom, hogy szeretném megjavítani az alvásomat, veszek egy órát, és megjavul az alvásom. Hát nem. Tehát ugye ez nem így működik. Ráadásul egy csomó esetben az eszköz ugye nem elég pontos ahhoz, hogy valójában tehát van valami érték, de az valójában nem rólam szól, nem az én működésemre ad visszajelzést, hanem egy távol-keleti populációval benchmarkolt értéket ad, és akkor, ha ez most 52 az alvásom, most azzal mit kezdjek? Tehát egy csomó esetben ezek az eszközök, ezek nagy lendülettel benne megyünk, hogy akkor megcsináljuk, és akkor utána nem váltja be hozzáfűzött reményeket. És le is rakják egy csomóan. A másik probléma, amire utaltál, ez pedig a szorongás attól, hogy mi van, hogyha mire nem jó az értékem, és hogyha úristen, csak mit tudom én, 50 perc volt a mély alvásom, most akkor ez most azt jelenti, egész napom rossz. Igen, igen, nem tudjuk, hogy mi a jó. Tehát, hogy tényleg annyi embernek van okos órája, de hogy most, hogy mondod, eszembe jutott tényleg, hogy így pontozta is az alvást, és hogy így semmit nem ért belőle szerintem az átlagember, de közben néz, és lehet, hogy ezen is szorong, hogy most igen. Akkor ez most jó, vagy nem jó. Rossz indítás mi a jó napnak? Mi, ami nem jó? 3 pontos alvás, az már nem lett jó nap, nem? Tehát, hát igen, van egy szubjektív érzetem, meg egy objektív adat, ha az adat egyáltalán jó, onnan indulunk ki, de hogy 2 eltér, akkor már eleve problémám van, hogy én jól érzem magam, szerintem meg nem vagyok jól. Vagy fordítva, hogy rosszul érzem magam, szerintem meg jó, de én akkor rosszul érzem magam. Tehát, és veszekszünk egy kütyűvel. Igen, és ezek tényleg, főleg aki olyan perfekcionista például, meg hogy lehet 52-ről 58, tehát most az a célom, hogy 58 legyen, és akkor meg nyilván ez megint visszahat, tehát ez negatív. Ezért inkább azt hiszem meg, hogy mikor hasznos, mert ugye értem, hogy ezek mikor nem jók. Eleve tudjuk, hogy milyen eszköz mire való, és hogy mit várhatunk tőle, milyen célból akarjuk használni. Tehát például egy ilyen óra, ez egy fitness trackernek hívják ez a kategóriája, annak nem az a célja, hogy az alvásunkat javítsa, hanem az a célja, hogy a napi mozgásunkból és még más paraméterekből, ami ebből fakad, adjon egy visszajelzést, hogy vajon elég aktívak vagyunk-e. Erre tökéletesek, és hogy mellette kiírja, hogy hány pontos az alvásom, hogy szerintem mennyit voltam mély alvásban, az valójában ezek becsült adatok, és ebből nem következik az égvilágon semmi. És akkor te mivel méred? Egy másodperc, még azt elmondom, válaszolok, hogy viszont ami fontos, a trendeket viszont lehet jól látni. Tehát, hogyha ha egy amúgy nem pontosan mérő órában most 50 perc volt a mély alvásom, aztán meg hirtelen már napok óta mondjuk 1 óra 30 perc, vagy fordítva 50 perc helyett csak most már 20 perc, hogyha régebben ennyi volt, most meg annyi, akkor
akkor azért abból következnek már dolgok, hogy valószínűleg valami változott, és akkor itt jön az önreflexió, itt jön a tudatosítás, itt jön a megfigyelés, hogy akkor mi történt, mivel vagyok más, mint pár héttel ezelőtt, mi történt hatások kívülről, én mit csináltam másképp. Igen, hogyan érzem magam, tehát ebből lehet tanulni. És amúgy meg, hogy én hogyan mérem magam, nekem a fő pont, hogy nagyon professzionális diagnosztikai eszközökkel időközönként megmérem, hogy tényleg hogy vagyok, és ugye az azt jelenti, hogy rendszerűen mondjuk fél évente ránézek az adatok, jó, én már annyit mértem magamat, hogy nem kell. Tehát most tudom, hogy például egy ilyen beszélgetés, minden beszélgetés más, de élettanilag az már nagyon sok ilyen felvételen vagyok túl, és most már tudom, hogy ez például mit jelent, és tudom, hogy ha hazamegyek, akkor például ki fogok menni a kertbe egy kicsit tevékenykedni, hogy ugye ilyenkor nyilván ez egy szereplés, egy nyilvános beszéd, kamera, okosakat kell mondani, tehát ez egy stressz állapot. De ez érthető, szeretem ezt csinálni, inspiratív stressz, csak lemerít, ezért igazából tudom, hogy vissza kell majd kompenzálni magamat, mert már annyiszor mértem. De időközönként akkor is kell az életvitelből egy mintát venni, hogy amúgy hol tartok, és ha megnézem a trendeket, mondjuk a elmúlt években, elmúlt fél években, akkor látom, hogy van valami elmozdulás benne például, és a kettő között pedig, hogyha van valamilyen olyan állapot, amikor szeretnék, hogy új dolog történik velem, és kíváncsi, hogy hat rám például, vagy még szeretném fejleszteni mondjuk a mozgásomban picit többet akarok mozogni például, akkor fölveszek egy órát, és akkor mérem magamat, hogy nézzük meg, hogy amúgy tényleg tudom-e teljesíteni, amit magam előtt van. De nem az eszköz határozza meg az életminőségemet, hanem az élet céljaimból fakadóan választok eszközöket. És ezért is fontos, hogy például pont az alvás kapcsán sok esetben ezek az eszközök tényleg csak egy ilyen visszajelzést adnak, egy-egy elemet is, abból még nem következik semmi, abból még nem derül ki minden, kell hozzá a szokásaim, kell hozzá az önreflexióm, kell sok esetben szakember, aki segít értelmezni az adatokat, mert tehát kiír valamit, meg ad egy-két tanácsot, de az nem nekem szól, hanem általában az ilyen embereknek szól. Aki ebben az élethelyzetben van. Még egy kérdés eszembe jutott, a visszaalvási problémák, arról nem beszéltünk alvásról, elalvásról, mennyit alszunk, hogy alszunk, de hogy amikor valaki nem tud visszaaludni, mondjuk megébred éjszaka, kimegy a mosdóba, felébred valamire, és nem tud visszaaludni, hogy azokat a nehézségeket mivel lehet esetleg orvosolni, vagy mi van a háttérben, mit szoktál látni? A háttérben sok minden lehet, tehát betegség is lehet, vagy van még egészségügyi probléma, például, hogyha vizelési inger gyakori, vagy hogy mennyi folyadékot fogyasztunk például a fekvés előtt, tehát ezért ezek itt már egyéniek. Tehát teát mondjuk ne ígyunk este? Nyugtató teát lehet inni, sokat iszunk, és akkor ez nyilván az hatással van, és emiatt felébreszt minket. Még ezzel sincsen okvetlenül baj amúgy, mert ha éjszaka felébredünk, nem kell idegesnek lenni, hogy felébredtünk, mert ahogy beszéltünk a délutáni alvásról, hogy ez egy természetes része az alvásunknak, ugyanúgy az éjszakai alvásnak is régebben 2 része volt, csak összetollódott, ahogy a mesterséges fényt felfedeztük, és egyre többet ugye ilyen környezetben vagyunk, tehát most már nem kell fölkelni és rakni a tűzre, mert már ugye van világítás. Tehát ugye emiatt, hogyha felébredünk éjszaka, az nem baj még. A baj akkor van, hogyha ne kellünk aktívak lenni, és ne kellünk idegeskedni azon, hogy most miért nem alszunk, mert akkor jön a stressz, vagy nekiállunk, akkor már picit előrehozom a nappalt, és hogy már úgyis ébren vagyok, akkor picit már megírok pár e-mailt, meg nem tudom, akkor kicsit foglalkozom azzal. Tehát a minden, ami aktív állapot, az ilyenkor az hátrányos. Nem azt mondom, hogy káros, de abból a szempontból káros, mert az élettanilag valószínűleg stressz állapot, és nem a töltődő passzív állapotok. De ha viszont csak annyi történik, hogy próbálunk nyugiban maradni, nem szorongani, hanem próbálunk visszaaludni, akkor például megint attól függ, hogy ez mennyire könnyen sikerül, hogyha nem sikerül mondjuk egy 20 percen belül aludni, akkor például ez jó technika, hogy érdemes fölkelni az ágyból, és ugye egy kicsit arrébb ülni egy másik székbe, egy fotelbe, egy kanapéra, tehát hogy egy picit így megváltoztatni a helyünket azért, hogy az agy ne szokja meg, hogy az alvás, vagy hogy az ágy az a forgolódással összhangban van, mert hogyha megszokjuk, akkor ez teljesen természetes neki, de hogyha felkerülünk egy másik helyre, és átülünk, átfekszünk, utána ott eltöltünk egy pici időt, mondjuk olvasunk egy narancssárga lámpa fénynél például, hogyha nagyon akarunk, és nem tudunk, a gondolatainkat nem tudjuk szabályozni, akkor például utána eltelik kicsi idő, és megint lefekszünk. Megint akkor ez a vágy, hogy akkor jön a lefekvés, és akkor ha ezt megtanítjuk magunkat erre, akkor egy későbbi forgolódás esetén, vagy felébredés esetén, hogyha nem megy könnyen, akkor is tanítjuk magunkat, hogy könnyebben visszaaludjunk. Tehát ez fontos, hogy ne legyünk aktívak, vagy ilyen unalmas tevékenységet csináljuk, menjünk mosogatni például, vagy nem tudom. De az, amikor
mindig arra gondolok, hogy most fel kéne kelnem és lemosni az összes abakat. Inkább az. Ez milyen jó, igen. De hogy ilyenkor az, ami kiesik az alvásunkból, az hiányként fog jelentkezni napközben, nem? Még akkor is, hogyha nem tudom, ágyban maradtunk, forgolódtunk, vagy fölkeltünk és nyugis cselekvést csináltunk, attól az még nem jó, nem? Hát úgy van, hogy ahogy mondtam is, a regenerációs paraszimpatikus állapotban maradhatunk attól még. Maradhatunk. Tehát azért, mert nem alszunk. Mind a kettőre látok példát. Tehát van, aki ugye ébren van éjszaka, de egy alacsonyabb intenzitású regenerációban marad. Tehát ez ugye de ez milyen kulcsfontosságú, mert azt gondolnánk, hogy ha megébredünk, akkor már biztos nem pihenünk, de akkor... Nem, ez, ahogy ébren is tudunk töltődni, ugyanúgy éjszaka is, hogyha ébren vagyunk, akkor is tudunk maradni a paraszimpatikus töltődő állapotban. Ha viszont elkezdünk aktívak lenni, vagy mondjuk akkor mondjuk ablakot akarunk mosni, tehát fizikai tevékenységet ne akarjunk. Fizikai tevékenységet csinálni például, vagy valami stressz állapotban, vagy nyomkodjuk a telefonunkat, az is ilyen, ez gyakorlatilag inger ér minket, átváltunk a szimpatikus idegrendszer állapotban, akkor nem fogunk töltődni. Légző gyakorlatok, meditáció, könyvolvasás, ezek meg, ahogy az előbb már mondtam, ezek a passzív állapotok, ezek tudják bekapcsolni a paraszimpatikus oldalt, és akkor az lesz, hogy nem ébren vagyunk ugyan, de nem stresszben vagyunk, hanem töltődünk. Nagyon én mindig kitolok magammal, amúgy eszembe jutott, hogy itt beszéltetek a gyógyteát, hogy én minden este gyógynövényteát iszok, ilyen nyugtató teát, aztán jól kitolok magammal, mert tuti biztos, hogy ki kell mennem a mosdóba éjjel, és akkor én általában csukott szemmel vagyok, ilyenkor késő azt veszem észre, hogy így csukott szemmel megyek el mosdóba, és aztán megyek vissza, és akkor Marcinak ezt meséltem a múltkor a kisfiamnak, és mondta, hogy anya, akkor te alvajáló, vagy holdkor? Nem tudom, nem, csak nem mindig iszom este ezeket a gyógynövényteákat, és akkor ez ilyen hatással van rám. Hogy például csak apró kis technika, de hogyha a fürdőszobába egy kis lámpát berakunk például, ami nem a nagy fényű lámpa, vagy mondjuk szabályozható izzók például, automatizálható izzók is vannak. Tehát egy csomó olyan dolgot lehet egy kis hekkeket beletenni, ami nem azt jelenti, hogy ekkora nagy fényárba ébredünk föl, és egyből aktívan teszünk magunkat, hanem hogy inkább a narancssárga, vörös színű, árnyalatú, alacsony intenzitású fénnyel botorkáljunk inkább, mint csukott szemmel, mert az is veszélyes lehet. Tehát, hogy de a lényeg az, hogy ne legyünk nagyon aktívak, mert akkor hirtelen nagy inger ér minket, akkor onnan már nehezebb visszajönni egy picit. Onnan is lehet, csak nehezebb. Én általában aztán alszom is utána, tehát hogy ez egyébként bejött, tehát hogy így nem ébreszt fel. Még eszembe jutott, hogy alvásszakértő vagy, hogy az álmok, egyébként az álmodás, az is foglalkoztat? Vagy azzal is foglalkozol? Jó álmok, rossz álmok, mi befolyásolja? Az alvás egy speciális terület az alvásnak, ugye az álom speciális terület az alvásnak, és ugye nehezen is kutatható, meg ráadásul az álomfejtés, vagy az álmodnak az üzenete, abban már megint nagyon sok minden olyan fajta tevékenység van, amivel én konkrétan nem foglalkozom, de az egyértelmű, hogy az álmok azok a felpörgött agynak a melléktermékei, mert ugye éjszaka is aktív az agyunk, tehát amikor azt gondolnánk, hogy akkor most csak pihenünk, az agyunk akkor is aktív, főleg amit erről már szóba került, a mély alvás mellett van mondjuk több alvás fázis van, de mondjuk a REM alvás, az, ami a gyors szemmozgásos alvás, ebből több van az éjszaka második felében, és ez például pont egy nagyon aktív időszak az agy szempontjából, és jellemzően mondjuk ezekben az időszakokban, amikor ebben a REM alvásban vagyunk, akkor nagyon sok ilyen gondolat van a múltból, a jelenből, kotorászunk a memóriafiókokból, eszünkbe jut valami, mert hogy foglalkozunk egy régi mondjuk emlékfoszlánnyal, összepárosítjuk az újjal, és akkor ha néha reggel fölébredünk, és ilyen nagyon hülye álmaink voltak, ez gyakran azért van, mert hogy az agyunk valamit ott összekombinált, és hogyha néha erre emlékszünk, akkor az már egy ad az üzenetet például, de sokkal többet álmodunk, mint amennyit fel tudunk idézni reggel. Tehát, hogy ez egy nehezen kutatható terület, de közben meg amúgy ennek is vannak nyilván ha rémálmaink vannak például, gyakran felébredünk, hogy mindig ugyanazt álmodjuk. Ezeknek azért ilyenkor érdemes ennek utána menni, mert azért emögött akkor már lehet valami a természetestől egy picit eltérő anomália, és annak meg jól tudjuk az okát. Jaj, hát annyi minden kérdésünk lenne még, azt hiszem, de az időnk sajnos lejárt, de nagyon-nagyon köszönjük, hogy ilyen részletesen elmondtál nekünk ennyi mindent. És nagyon hát szívesen. Kotorászunk a memóriákba, de közben meg szép álmokat, és aludjunk jól,
És igen, ha nagyon- valaki este hallgat minket, akkor meg pláne. És még igen. annyi, hogy hol találhatnak meg téged a hallgatóink. Hát a legegyszerűbben talán a weboldalam az a nevemet úgy Kun Zoltán, ezért a kunzoltán.hu oldalon, ott mindenfajta részünk alá információ És hogyha van. valaki rosszul alszik, akkor téged meg tud keresni, és akkor vannak amiben próbálsz tudok neki segíteni. Így segíteni. van, tehát vannak tartalmak, vannak mérések, amiben tudok, igen, sokan keresnek meg ebből a szempontból. Ha meg én nem tudok segíteni, mert nekem is vannak kompetencia határaim, tehát például orvos, szomnológus nem vagyok például, ezt a disclaimerként azért mindig el kell mondani, de akkor meg tudok segíteni olyan szakemberhez küldeni, akinek esetleg már alvászavar van, ott már ilyenkor ilyen De tudsz adni eszközöket. Abszolút, hogy- mindig valami mindenkinek segítünk, senkit nem vagyunk az útszélen. Nagyon szépen Nagyon köszönjük, köszönjük hogy szépen. eljöttél Köszönjük, hozzánk, és Zoli. köszönjük szépen az időtöket, és ha tetszett ez az epizód, akkor légy szíves, lájkoljátok, vagy Iratkozzatok iratkozzatok fel. Igen, köszönjük szépen, ezt el kell mondanunk, mindig mondják, hogy miért nem mondjuk. Na, Most hát elmondjuk. elmondtuk. Elmondjuk. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Köszönjük szépen. És köszönjük, hogy hallgattatok minket. Sziasztok! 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 Várj egy kicsit, ne menj még el. Ha tetszenek a tartalmaink, Kövessetek minket Instagramon és TikTokon, Vagy gyertek a Facebook zárt csoportunkba, ahol beszélgethettek velünk. Ott szívesen várjuk témajavaslataitokat, kérdéseiteket. Ha pedig e-mailt írnátok nekünk, azt megtehetitek a nőszintén podcast@gmail.com e-mail címre.